Közkedvelt a pingpong és a csocsó, de a legtöbben egyedi kézműves alkotásaikat készítik el pedagógusok irányításával. Több mint 500 fiatal részvételével augusztus első felében Erzsébet tábort szerveztek a Salgó-Tarjáni ifjúsági irodában. Tavalyi évben közreműködői voltunk az Erzsébet táborok szervezésének, idén így második alkalommal tudtunk sikeresen pályázni erre a lehetőségre. Két turnust tudtunk ezen a nyáron indítani, ennek keretében összesen 70 gyereket táboroztatunk. Olyan témakörökkel, témákkal, tevékenységekkel készültünk, amik élményekben gazdagok, mint művészeti nevelés, környezettudatosság, önismereti játékok, buszos kirándulás, sporttevékenység. A tábor szervezésével az volt a célunk, hogy a városban élő fiatalokat, diákokat meginvitáljuk ide az ifjúsági irodába, és olyan vakációhoz illő tevékenységeket, programokat kínáljunk, ami ennek a korosztálynak megfelelő. Továbbá célunk volt, hogy megismerjék az ifjúsági irodát, hogyan működik minden nap, milyen itt az élet, és szeretnénk, hogyha később visszalátogatnának hozzánk, és használnák azokat a játékokat, azokat a lehetőségeket, amikkel tudunk szolgálni. Fogod itt gyorsan, és akkor azt, ezt is fogd meg, és fűzd rá azokat. Ha valami nem működik elsőre, mindig akad segítség. A gyöngyfűzéstől az üvegfestésen át egészen az egyedi virágcserép készítésig több tevékenységet is kipróbálhattak a vakációzó fiatalok a szerdai kézműves délután keretében. Ez az egy hét arról szól szerintem, hogy az emberek megismerjék jobban egymást, és hogy jól szórakozzunk, és eddig Nőtincsen voltunk egy élményparkba, ami nagyon jó volt, és ma múzeumban voltunk. Kézműveskedünk, és csinálhatunk ilyen cserepeket befesteni, meg több kézműves dolgokat, mert eddig még nem csináltam semmit belőlük. Hát még nem voltam ilyen táborban. Ez a tábor arról szól, hogy megismerjük egymást, és hogy klassz dolgokat csináljunk. Barátkoztam már, és szerencsére a két barátnőm is itt van ebbe a táborba. Nekem vannak új barátaim, egész sok. Szerintem én itt minden gyerekkel nagyon jól jövök ki, úgyhogy én ezt nagyon élvezem. Az Erzsébet tábor két turnusban zajlik Salgó-Tarjánban. A csoportok egy hét elteltével váltják egymást.